Köszöntöm a kedves nézőket, önök a Sportrét című műsorunkat látják. Egy sportolónak pályafutása során az olimpiai részvétel jelenti a csúcsot. Ideig eljutni hosszú-hosszú évek kemény munkájával lehet csak. Akadnak olyanok, akik az egész életüket ennek rendelik alá. Vannak azonban olyanok is, akiknek háromszor is megadatik ez, mint például a mostani vendégünknek, Cukor Zoltán távgyaloglót köszöntöm nagy tisztelettel és szeretettel itt a stúdióban. Szia! No, hát hogy távgyaloglás vagy versenygyaloglás, ugye remélem erről is beszélünk, mert a felvétel előtt váltottunk már pár szót erről is. Azt hiszem az első kérdés adott. Zoli, mivel érkeztél ide a stúdióba? Ha jól tudom, egyrészt gyalogszerrel. Gyalogszerrel természetesen, de többnyire vonattal. Mondjuk ezt általában mindig elsütik, mert hát gondolják, aki gyalogló, a sokkal gyalogol, ez így is van természetesen. Mondjuk megmondom, hogy szintén civilben nem igazán szeretek gyalogolni, elég nekem a kilométerek gyűjtése az edzéseken. No, ugye, ahogy a felvezetőben elmondtam, háromszor is sikerült ott lenned olimpián, időrend és sorrend, ugye Sydney, Athén és Peking, 2004 és 2008-ban. Hát mennyire érzed magad szerencsésnek? Mert ugye, ahogy a felvezetőben is elmondtam, valaki egész életében ezért dolgozik, hogy egyen is ott legyen, és nem sikerül neki, neked meg pedig már három is megadatott ebben az életben. Hát természetesen, ahogy mondtad is, egy sportolónak tényleg ez a habatortán, hogy kijutni az olimpiára. Főleg, ha tényleg, ha háromszor kijut az ember, hát természetesen az igazán jó. Azt kell, hogy mondjam, azért ez nekem nagyon döcögösen ment, mert ha azt kell, hogy mondjam, hogy például a Sydney olimpián már vastagon a 40 felé közelítettem, úgyhogy tényleg ilyen késő érő típus vagyok, de hál' Isten ez nekem megadatott, és azt kell, hogy mondjam, hogy az első olimpiámon, ami Sydney volt, tényleg nagy meghatódottságon, meg tényleg az első ilyen élmények, ami az olimpián ért, az nagyon felemelő volt. És tulajdonképpen azt is mondhatom, hogy az elkövetkező olimpiákra és a felkészülésre tényleg egy akkora motivációt adott, akkora erőt, hogy talán abból is fakadt az, hogy még lendülettel bírtam, és még a két olimpiát meg tudtam pályázni, és el tudtam indulni rajta. Az olimpiáig azonban el kell ugye jutni, nem, mert nem úgy indul, hogy én most elkezdek sportolni, és a következő évben kimegyek az olimpián. Az utat meséld el, hogy hogyan jutottál el akár az első olimpiára, hogyan indult a sportolói pályafutásod, miért pont ezt a sportágat választottad? Hát a gyaloglás egy eléggé összetett sportág, és kívülálló emberként elég furcsa sportágnak is tartják. Ez gondolom a leginkább a technikája miatt adódik. Olyan monoton és kicsit unalmasnak. Hát igen, mert hát egy állóképességi sportágnál tényleg a kilométerre kell menni, és ez is érdekes, hogy mindig ilyen ki mit tudom, föl szokták tenni ezt a kérdést, hogy melyik a leghosszabb atlétikai szám, és általában az emberek mindig a maratonfutást mondják, ellentétben a gyaloglás, ami 50 kilométer, néhány kilométerre hosszabb. És itt a monotonitást, amit említettél is, ez vastagon benne van, mert tulajdonképpen jóval lassabban lehet gyalogolni, mint futni természetesen, és ezáltal az idő, amit ráfordítasz, sokkal több. Úgyhogy egy 50 kilométeres gyaloglónak, amikor az ember tényleg egy maximális felkészülésben van, akkor kilométerekre lebontva akár ilyen 200 kilométer fölötti kilométereket kell megtenni, és ha azt vesztük, egy ilyen 30-40 kilométer, ilyen 3-4 órás intervallumot takar, akkor az bizonyíthat is, hogy tényleg nagyon oda kell tenni magát az embernek, mint időben, mint fizikálisan. Szóval ez egy nagyon hosszú folyamat ahhoz, hogy az ember tényleg eljusson egy olyan állóképességi szintre, hogy már egy ilyen 4 óra körüli 50 kilométer tudjon gyalogolni. Felkészülésről nem is beszélve. Hát így van, így van. És hát itt a felkészülés természetesen, ahogy szokták mondani, az alapozással kezdődik, vagy ahogy újabban mondják, a tiszta felkészüléssel, és itt tényleg arról szól a történet, hogy minél több kilométert gyűjtsél, és a verseny előtti időszakban talán egy hónappal előtte kell egy kicsit úgy megpiszkálni az embernek magát, hogy kicsit a gyorsaságát is előhozza. És akkor résztávok. Most nem akarok itt teljesen belemenni így a sport elméletbe, hogy mit, hogyan kell csinálni, de természetesen a hosszú táv miatt természetesen a fő szempont az, hogy tényleg kilométereket kell gyűjteni. És ezt egy idő után, hát 25 kilométer az a minimum, amit egy állóképesség fejlesztéséhez kell, hogy az ember kilométerbe megtegyen. Úgyhogy természetesen mindig ez fölött kell, hogy valamit fejlődjön is az ember. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy ilyen 2,5 óra, 2 óra körüli időt általában mindig rá kell fordítani egy edzése. Hány éves korodban kezdted? Én nagyon fiatalon elkezdtem, ugyan 10-11 éves lehettem, amikor nekiálltam gyalogolni egy testnevelő Máltal, aki megmutatta ezt a mozgást. Természetesen elsőre ez eléggé, hogy mondjam, kicsit humoros volt, főleg az ő előadásában, ahogy ezt megmutatta.
És hát én azt kell mondjam, hogy a 70-es években azért egészen másképp történtek a dolgok, ott azért sokkal jobban működött a sport, ott a kiválasztás sokkal másképp történt. Itt, ha most visszautalok erre a történetre, és itt is a testen belül megmutatta ezt a mozgást, mi próbáltuk ezt leutánozni, és akkor ő azt mondta, hogy te jól csinálod, akkor próbáljátok meg, lementünk a pályára, és megpróbáltuk. És akkor ebből lett tulajdonképpen az, hogy az ember ezt csinálta természetesen. Abban az időben, de szerintem most is úgy van, hogy a fiataloknál inkább a sokoldalú képzés van, hogy akkor futottunk, távolt ugrottunk, és természetesen mellett ezt a gyaloglást is űztük. És akkor utána, mint minden sportolónál, amikor jönnek a sikerélmények, amikor jönnek az eredmények, akkor az emberek ez megtetszik, és akkor ott ragad. Tulajdonképpen így volt. Azt nem lehet mondani, hogy nem vagy kitartó, hiszen az első olimpia idején, ugye, amire kijutottál 2000-ben Sydneyben, hát akkor már közel voltál a 40-hez. Így van. Hát az emberek mindig azért lebeg, attól függetlenül, kortól függetlenül, hogy kijusson egy olimpiára. A 2000-es olimpiám az nekem tényleg, hogy mondjam, nagyon macerás volt. Ott ilyen, emlékszem, az Atlétikai Szövetségnek külön döntésekkel lett ahhoz, hogy kijussak. Ez abból fakadt, hogy a visszaemlékezre a Sydney olimpiára elég nagy csapattal mentünk ki. És ha így visszaemlékeznek a tévénézők is, hogy nem tudom mennyire emlékeznek, a magyar atlétika nem igazán szerepelt a legjobban. És szerintem itt a vezetés már a kiutazásunk előtt már tisztában volt azzal, hogy itt a pontok és az eredmények nem olyanok lesznek, ahogy kell. És itt azt kell, hogy mondjam, hogy létszámban olyan 40 fölötti létszámmal mentünk, és azt hiszem 0 pontot szereztünk. Úgyhogy ebből kiindulva egy idő után próbálták a létszámot csökkenteni, csak én nem igazán, hogy mondjam, fogadtam el ezt a dolgot, amikor én A-szintet gyalogoltam, amikor én úgy gondoltam, hogy nekem ott a helyem. És ezért küzdöttem is a végsőkig, és én azt hiszem, hogy augusztus elején dőlt csak el, hogy mehetek az olimpiára, és szeptemberben volt az olimpia, úgyhogy ez egy nagy idegbaj volt. Úgyhogy, de természetesen ott tudtam lenni, és az elkövetkező olimpiák azok már teljesen nyugodtabb körülmények között történtek. Hát akkor beszéljünk arra, mi történt 2000 és 2004 között, ugye, mert még a Sydney olimpián nem te voltál akkor elnök a csapatban, de az rákövetkező olimpián Athénban már igen. Hát igen, és megmondom őszintén, nagyon kellemesen ért a dolog. Én emlékszek rá, hogy volt egy olyan kis szituáció, hogy az olimpiai faluba megkeresett a rádiótól egy riporter, és mondta, hogy szeretne velem egy riportot csinálni. És kérdeztem tőle, hogy most elnézést, de miért pont tőlem? Hát itt a számtalan olyan versenyző van, és olimpikon, és aranyérmes, és helyezett, akiről szerintem sem. És akkor mondta nekem, hogy hát a rádióban volt egy ilyen szavazás, hogy kiről csináljanak riportot, és akkor úgy döntöttek a hallgatók, hogy akkor a legidősebbről. Hát mondom, ez tényleg nagyon megtisztel. És ezt ugyanúgy megtapasztaltam kint a következő olimpián is, hogy valahogy az emberek tisztelik, vagy elismerik azt a teljesítményt, hogy valaki még viszonylag idős korba is ki tud jutni egy világversenyre, vagy egy idős korba is tud valami teljesítményt letenni az asztalra. És ezt tényleg nagyon sokszor megtapasztaltam, és megtapasztalom a mai napig is, mert tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon sokan szurkolnak nekem, hogy még tényleg érek el eredményeket, és mindig úgy veregetik a vállam, hogy nem vagy te még olyan öreg, mutasd meg, hogy az öregek is még tudnak szerepelni. Igen, hát ugye ennyi idős korban elárulhatjuk, ugye, hogy ebben az évben töltött be az 50-et. Ennyi idős korban általában az emberek már olyannyira előre tekintenek, hogy készülnek a nyugdíjas évekre, és tényleg hát már réges-rég szögragasztották ugye a szöges cipőt, hogyha sportoltak, te pedig készültél ugye a londoni olimpiára, ami a negyedik lett volna, ugye, és sajnos nem jött össze. Hát abból a szempontból tényleg szerencsés vagyok, hogy még mindig tudok sportolni. Ez természetesen lehet genetika, sok minden, de én azt mondom, hogy tényleg az a szerencse, hogy talán az edzések adagolása, talán az edzőim tényleg olyan szintű tudása is közrejátszott abban, hogy még mindig tudok versenyezni, még mindig tudok sportolni. Nem azt mondom, hogy nincsenek már problémáim, hogy nem fáj itt, nem fáj ott, de hát ez tulajdonképpen benne van azért is, hogy azok a kilométerek, én úgy gondolom, hogy körülbelül már kétszer körbe jártam a földet így gyalogolva, úgyhogy ez azért megbosszulta magát, úgyhogy azért van, hogy néha érzem egy kicsit a derekamat itt-ott, de mindig is vannak olyan terveim, mindig vannak olyan elképzeléseim, amit el akarok érni, és ezért tényleg küzdök is.
azért megnyugtatta, hogy te is emberből vagy, és azért imittam ott néha-néha fáj az ötödik X közelettével. Utoljára hagytam ugye 2008-at Pekinget, nem véletlenül, hiszen mondtad, hogy ez ott talán az egyik legjobb olimpia, a leglátványosabb, az egyik legemlékezetesebb meséjáról. Hogy sikerült oda egyáltalán eljutnod, és milyen volt maga a verseny? Színvonalában én azt gondolom, hogy tényleg magasan a csúcson volt, de ezt gondolom a nézők is, akik a tévén keresztül látták, hogy tényleg teljesen átjött. Itt gondolok a nyitó ünnepségre, a záró ünnepségre, maga a lebonyolításra, az emberek hozzáállására, a szurkolóknak. Nációtól függetlenül mindenkinek szurkoltak. Szóval nem csak az volt, hogy hú, kínai, hanem tényleg mindenkinek, aki küzdött. És így visszagondolva a versenyre, ami nekem egy katasztrófa volt abból a szempontból, hogy valami bődületes meleg volt, és én valahogy nem bírom a meleget. Szóval van, aki bírja, van, aki nem. Én szenvedtem, mint ahogy említettem is egy riportban, mint Malacza égen. Nagyon nehéz volt, mert így visszagondolva, olyan közel 40 fokos hőmérséklet volt, és semmi árnyék, közel 100%-os páratartalom, hát borzasztó volt. Én emlékszem, hogy mindig ilyen polár púzusmérő órával szoktam gyalogolni, és amikor visszanéztem az órámat, ilyen 172 vagy 174-es átlagpúzust produkáltam, ami tulajdonképpen azt jelentette, hogy én végig teljes csutkán mentem, végig szerintem te be voltam savasodva, úgyhogy én csodálom, hogy végig tudtam menni. Gondolom ez abból is fakad, hogy a buzdítás is az, hogy én mindig úgy szoktam, hogy bármilyen nehéz is a versenyt, azt nekem teljesítenem kell. Én 14 világkupán indultam, ez azt jelenti, hogy ami két évente van, én vagyok az egyedüli magyar tényleg, aki ennyin tudott indulni, de nem is magyar, hanem a külföldiek között is. És arra tényleg büszke vagyok, hogy a 14-ből egyet nem adtam föl, pedig aztán számos olyan helyen volt, ahol meleg volt, hideg volt, minden probléma volt. Úgyhogy én a végsőkig küzdök, és talán csak akkor adom föl, mert olyan is volt, amikor volt egy részleges izomszakadásom, de úgy általában nem igazán. Hát akkor visszatérve még itt a hőmérséklete, nem nagyon volt ez szerencsés már, ami a helyszíneket illeti az olimpiának, hiszen azért Sydneyben se volt annyira nagyon hideg, gondolom, Athén se erről híres. Pekingben is mondtad, hogy bűdületes meleg volt, akkor nem valami szerencsés. Így van. Athén is, ha visszagondolok, ott is nagyon meleg volt, ott is olyan 38 fok körül a hőmérséklet volt. Én úgy gondolom, hogy Athénban voltam igazán a legjobb formában. Akkor tényleg olyan edzéseket tudtam megcsinálni, akkor voltak olyan lehetőségeim, hogy tényleg magasati edzőtábor, Mexikóba készültem 2700 méter magason. Olyan edzéseket tudtam megcsinálni, hogy szerintem életem folyamán soha. És ott is voltak problémák a szövetséggel, emlékszem rá, hogy próbáltuk azt elintézni, hogy mivel ha 2700 méter magason edz az ember ilyen 20-21 fokba, és utána megy 38-40 fokba, akkor egy kicsit több aklimatizálódás kellene, de ott meg volt szabva, hogy csak 4 nap. Most ez meg is hosszúta magát, mert én emlékszem, amikor kiértünk és elmentünk egy könnyűt edzeni, az első 4 kilométer után alig tudtam lehajolni a frissítő flakonom, ami valami nagyon nehéz volt, de annak köszönhetően, hogy tényleg jó formában voltam, én az utolsóként jöttem ki a stadionból, 48. vagy 49-ként, és onnan küzdöttem föl magam a 24-ig. Úgyhogy nekem az eredmény helyezésbe és eredményben nem igazán tetszett a dolog, mert többre lettem volna képes, de hát sajnos ilyen a sport, hogy nem mindig jön ki akkora forma, amikor az ember szeretné, mert vannak olyan mellék dolgok, amit az ember nem igazán tud leküzdeni. Maradjunk akkor ezen a vonalon az eredményekről, hiszen ugye magáról a versenyről már beszéltünk sokat, az eredmények tekintetében hogyan tudsz visszaemlékezni sportolói pályafutásodra, hiszen ugye nem csak olimpián vettél részt, hanem világbajnokságokban, világkupán, Európa-bajnokságban, Európa-kupán, tehát számos versenyen. Melyik volt a legemlékezetesebb, a legjobb eredményed? Én azt mondom, hogy nagyon nehéz, mert tulajdonképpen én lassan már 60-szoros válogatott lettem, vagy leszek, és ebbe tényleg nagyon számos verseny belefért. Én a 90-es években voltam abba az állapotban, hogy tényleg ilyen világviszonylatban, világranglistán én az első 20-ba voltam 4-5 évig, a top 20-ba. Az tényleg olyan helyezés volt, olyan eredmény, amire tényleg büszke vagyok. De voltak olyan dolgok, vagy olyan versenyek, például én jártam már ki akkor, itt jön ez a versenygyaloglás, tárgyaloglás történet, hogy
100 kilométeres versenyekre, ami még versenygyaloglás, mert 100 kilométerig van ez így megszabva, és ott a világ legjobbjai között tudtam háromszor nyerni, világranglistát vezettem, akkor magyar csúcsot értem el, pályán, országúton. Szóval vannak olyan dolgok, amire az ember úgy visszatekintve azt mondja, hogy hú, ez tényleg jó volt, erre tényleg büszke vagyok. És 2009-ben volt az, amikor megpróbáltam ezt az extrém, nagyon hosszú távú versenyeket, és egy ilyen agymenéssel kitaláltam, hogy én elindulok a Ultra Balatonon gyalogolva, úgymond fölkészülni egy ilyen erre a távgyaloglásra, és így visszagondolva, hogy profi futók között 120-an indultak, és negyedikként tudtam gyalogolva teljesíteni a távot, ez adta meg azt az erőt, hogy én próbálkozzak ezzel a hosszú távú extrém gyaloglással is. Annál is inkább, mert ez a Tihanyból indulva, Tihanyba érkezve 212 kilométert 24 órán belül tudtam teljesíteni, ami tényleg úgy ismételni magam arra ösztönzött, hogy ezeket a hosszú dolgokat is megpróbáljam. És azóta legyőztem a világ legjobb távgyaloglóját, ez tavaly sikerült, az Oszipovot. Két olyan versenyt nyertem, ami Franciaországban a legnívósabb, ilyen hosszú távú, ilyen 24 órás verseny. És most készülök majd a Párizs-Kolmár, ami a világ leghosszabb és legnívósabb gyalogló versenye. Erről is beszélünk, de azt áruld már el nekem, hogy mi vonz téged ebben a hosszú távgyaloglásban, hiszen amivel kezdtük is, hogy végül is egy monoton sportról van szó, ugye nem 3 percre gyalogolni, ugye 50-100 kilométereket. Mi történik ez alatt egyébként veled? Tehát, hogy így figyeled a szervezetet, hogy reagál ugye a kiképzésre, vagy teljesen máshol vagy, és másra gondolsz? Vagy mi jár ilyenkor a fejedben egyáltalán, amikor egy ilyen távot le tudsz mondani? Hát az ilyen nagyon hosszú távnál az ember, ahogy te mondtad, tényleg nagyon kell összpontosítani saját magára. Ezért is nem csak fizikális, hanem pszichikailag is nagyon leterhelő. És nagyon összetett a dolog. Szóval itt oda kell figyelni arra, hogy milyen tempót mész, hogyan eszel, hogyan iszol, hogyan öltözöl. Nézni természetesen a társaidat, ki milyen állapotban van, és nagyon nyugodtnak kell lenni. Szóval, mivel ez nagyon hosszú, nagyon oda kell figyelni, hogy osztod be az erődet, hogy nem rohanod el az elejét, hogy tényleg hagyod, hogy az a mezőny, ha úgy gondolja, akkor elmenjen, és te nyugodtan a saját tempódat csináljad. Szóval ez egy nagyon nehéz dolog. Az emberek azt hiszik, hogy kívülállóként, hogy hát ez csak egy ilyen séta. Hát általában a séta a végén van, amikor az ember nagyon elfárad. De azért hozzá kell tennem, hogy általában olyan 150-160 kilométerig versenygyaloglóként próbálom azt a technikát csinálni, addig bírom. Utána már egyszerűen összeesik, nem bírja az izomzat is, elfárad, és akkor van az a szinte olyasmi, mint a sétálnál az utcán, mert tényleg úgy el lehet fáradni. De addig, ha azt mondom, hogy olyan közel 6 perc körüli tempót megyünk, egy kocogó fut 6 perccel. És ha azt mondom, hogy közel 200 kilométert ilyen sebességgel kell gyalogolni, az már azért azt mutatja, hogy ez nem egy olyan egyszerű történet. Úgyhogy visszautalva még, amit kérdeztél, hogy még mire gondolok? Hát az ember nagyon, mivel nagyon hosszú a táv, nagyon sokat tud elmélkedni. Szóval én mindig is azt mondtam, hogy a gyaloglás a futással ellentétben azért is jó, mert egy nyugodtabb, egy gördülékenyebb mozgás, sokkal több időd van arra, hogy tényleg gondolkozzál, hogy a fejedből kimenjenek a dolgok. Ezért is nagyon népszerű ez a sportág a tengeren túlon, mert nem veszi annyira igénybe az ízületeket, nem fáradsz el annyira. Mondjuk nyilvánvalóan egy verseny az egy egészen más dolog, mert ott tényleg arról szól, hogy teljesen kifacsard magad, és természetesen az, hogy nyerje. És még a kérdésedre, amit az elején kérdezte, hogy miért is csinálom ezt, vagy miért élvezem ezt, ez is egy verseny tulajdonképpen, és itt is a győzni akarás. Az, hogy ez ilyen hosszú ideig tart, az már egy más probléma, de én mindig is szerettem ezeket az izzadságszagú sportokat, ahol tényleg küzdeni kell, tényleg a kilométereket is. És úgy látom, hogy itt az emberek minél hosszabb egy táv, minél nehezebb, annál jobban összetartanak, annál jobban segítenek a másikon. És ez nekem nagyon tetszik, az, hogy mész egy hosszú távú versenyen, és mondjuk esetleg a te csapatod lemarad, és nem igazán tud frissíteni, akkor ugyanúgy ad a másik, ugyanúgy segít. Amikor például említettem, hogy legyőztem a legjobbat, azon látszott, hogy őszintén örül nekem.
Szóval én a versenygyaloglásban nem igazán láttam olyan embert, akit legyőztem volna és örült volna nekem. Szóval ez egy teljesen más műfaj, és azért is élvezem, mert Franciaország ennek a mekkája is, ott az egy olyan közeg, ahol ezt a dolgot nagyon elismerik. És azért is szeretek oda kijárni, mert azért legyünk őszinték, egy olyan helyen, ahol az embert elismerik, ahol már a nevét számon tartják, ahol ha elindulsz egy versenyen, akkor örülnek neked, hogy te is ott vagy, és te is képviseled ezt a sportágat, és mondjuk a hazádat. Úgyhogy ez az, ami mindig tovább visz, és mert mindig vannak nehézségek. Hát a legnagyobb nehézség ebben az, amikor feltör a cipő, amikor hámsérülésed van, és föltör mondjuk 50 kilométernél, akkor föltör 100-nál, és akkor nem veszed le a cipőd. Most gondolj bele, amikor egy új, jön egy vérhólyag, az kidurran, utána megint mész, még egy vérhólyag, megint kidurran. Végén, amikor leveszed a cipődet, az valami borzalom. Én láttam olyan képeket, az én lábam is sokszor kikészül, és eleinte úgy volt, hogy olyan 100-110 kilométereknél egy csomó versenyt azért kellett feladnom, hogy hiába voltam fizikálisan jó állapotban, egyszerűen nem bírtam elviselni a fájdalmat. És tulajdonképpen ez a verseny arról is szól, hogy a fájdalom küszöbödet minél jobban eltolja. Szóval vannak határok természetesen, amikor már nem bírod. Én tavaly próbálkoztam meg először ezzel a Párizs-Kolmárral, és vannak ilyen időetapok, amit teljesíteni kell. Ha azon kívül kerülsz, akkor megállítanak. Akkor azt mondják, hogy uram, sajnálom, de nem mehet tovább. Én eljutottam fél távig, és többet magammal ott 14 embert állítottak meg, és 7 embert engedtek csak tovább, és 6-an értek be. És ott is az volt a probléma, és ebből tanulva, hogy meg kellett állnom, hát és mire ezeket a dolgokat rendbe teszik, az idő. És amíg megy az idő, a többiek haladnak. És nekem vagy 4-szer kellett megállnom ebből a szempontból, és az közel 2 órás hátrány. Ez nagyon sok. Hiába vagy te nagyon jó állapotban, azt nem tudod behozni már. És ezt a végén nem is tudtam behozni, és én tényleg azt mondom, hogy tisztelen becsülöm ezeket az embereket, és tényleg felnézek rájuk, és ezért is kezdtem én ezzel foglalkozni, hogy megpróbáljam ezt a dolgot, és hát ha nekem is sikerül. És úgy tűnik most, hogy talán sikerül. Az a legelképesztőbb egyébként, hogy beszélünk itt olimpiákról, meg mindenféle versenyekről, és egy percig nem érzem azt, hogy fáradnál. Tehát, hogy lenne bármiféle fáradtság érzed benned, így lelkileg azért te érzed magadon az elmúlt éveket, évtizedeket? Hogy nem, így fáradnál? Nem. Szerintem az lehet az egészben, hogy ha az ember azt teheti, amit szeret, az szerintem mindennel fölér. Az tényleg inspiráló, tényleg ad egy akkora lelki nyugalmat. Attól függetlenül, hogy természetesen most is nagyon nehéz összerakni ezt a versenyt, mert itt azért azt kell, hogy mondjam, hogy elég komoly anyagi vonzata van összerakni, az, hogy egy mikrobusszal kimenni, bérelni egy lakókocsit, 6 embernek a kajáját, akkor akik kísérnek engem, azok etetnek, itatnak közbe, akkor úti költség. Hát ha már mondod, akkor gondolom szponzorok segítenek ebben. Hát igen, és mint mindenki tudja, manapság azért szponzorokat találni nagyon nehéz, és olyan embereket találni, aki ebbe, hogy mondjam, társ, hogy egyfelől elismeri azt, amit művelsz, és ebbe próbál segíteni. Vannak ilyenek, de nagyon nehéz találni ilyeneket. Mert hát legyünk őszintén, azért Magyarországon ami tényleg megy, az a futball, amire tényleg lehet szponzort találni, vagy a kosárlabda, vagy tényleg ilyen úgymond játéksportok, csapatsportok, de az egyéni sportolók mindig is hátrányban voltak ebből a szempontból, mert tényleg olyan embereket kell találni, aki valami úton módon művelte ezt a sportágat. Most nem azt mondom, hogy a gyaloglás, csak legalább futott vagy sportolt. És én úgy látom, hogy a sportban talán az is a legnagyobb deficit, hogy egyre kevesebben sportolnak, és mindig azt mondtam, hogy amikor valaki kapcsolatba került a sporttal, és mondjuk valami vezető pozícióba kerül egy cégnél, és elmegy hozzá egy magamfajta sportoló, és próbál segítséget kérni. És ha az ember sportolt, annak nyilvánvaló, hogy könnyebb, vagy nagyobb lehetősége van arra, hogy esetleg segít, mint aki nem sportolt. Mert aki nem sportolt, az nem igazán tudja ezt, nem azt mondom, hogy felfogni. Egyszerűen nem is próbálta soha a sportot, nem is izzadt meg egyszer se, az
az teljesen másképp áll a dolgokhoz. Úgyhogy ezért van az, hogy én azt mondom, hogy minél többen sportoljunk, mert akkor mi is több lehetőséget jutunk majd. Két nagyon fontos témánk van, az egyik az, hogy a sportvezetésben is kipróbáltad magadat, hiszen a Komlói Egyesületnél voltál ugye elnök másfél évig. Erről is mesélj, légy szíves nekünk egy picit, hogy egyáltalán Nagy elánnal ugrottam neki a dolognak, mert nyilván valamilyen sportvezető még nem igazán voltam, és bíztam abba, hogy hát egyfelől tényleg ez egy nagy kihívás volt, és bíztam abba, hogy meg tudok ennek felelni. Így visszagondolva én úgy gondolom, hogy egy bizonyos szempontból megfeleltem, mert az elképzeléseimet viszonylag teljesíteni tudtam, és abban az időszakban valami kis életet azért tudtam belevinni a sportkör életébe, mert eléggé, hogy mondjam, eléggé ellaposodott ott a dolog. Úgyhogy versenyeket szerveztem. Tényleg olyan, sokan mondták néha ilyen agyament dolgokat is, de aminek tényleg sikere volt. Most mondok egy példát, a gyerekeknek ilyen ezt a lábbal hajtható, ilyen kis nyuszi, meg ilyen motoros versenyt rendeztem a pályán, aminek tényleg nagyon nagy sikere volt. Én úgy gondolom, hogy a nagyon piciknél is azért ez a versenyszellem, ez talán náluk a legjobban működő valami, és ezt kiaknázva csináltunk egy ilyen versenyt, rendeztem ilyen amatőr gyalogló versenyt, ami arról szólt, hogy nem versenygyalogók, hanem akik csak ezt a fit walkot, ezt a egészségmegőrzést, meg akkor ilyen professzionális versenyeket. De mint minden probléma mindig a pénzből fakad, itt is azért a legnagyobb probléma mindig a támogatással volt, annak a hiányával, annak a késésével, úgyhogy nekem talán az a másfél év volt az egyik legnehezebb és a legidegőrlőbb feladatom. Utána jött egy váltás, most erről nem igazán akarok beszélni, de így visszagondolva, talán őszintén megmondva örülök is, hogy megszabadultam ettől, mert nem igazán voltak partnerek azok, akiktől elvártam volna, hogy partnerek legyenek, és ezáltal tették igazán nehézé, és nem igazán tudta az ember úgymond kiélni magát a terveivel és a sporttal kapcsolatban, és úgy gondolom, hogy ez így nem is működhetett volna a számomra legalábbis. Így is evezzünk akkor vissza a sporthoz, fél percben, dióhéjban mondani, mik a terveid még a folytatásban, milyen versenyekre készülsz? Hát most teljes mértékben ezek a hosszú távú versenyek, ahogy említettem, ez a Párizs-Kolmár, ami most június 20-23-án kerül meg rendezésre, ami tényleg nagyon közel van. Most arra készülök, arra edzek, ilyen morzé jelekként, hogy két rövid, egy hosszú, itt az edzésekre gondolok. És szeptemberben lesz egy 28 órás Rubéba, és hát még bízom benne, hogy még egy-két ilyen versenybe tudok iktatni, de ez ilyen hosszú távú versenyben túl sokat azért nem lehet. Úgyhogy ezek az elképzeléseim, és természetesen az, hogy itt az elkövetkező, ebbe a Párizs-Kolmár versenyen úgy helytálljak, hogy egyfelől végigmenjek, és tényleg ott legyek a legjobbak között, akkor én teljesen boldog vagyok. Zoli, köszönjük szépen, hogy itt voltál, és akkor sok erőt kívánok a következő 50 évedben is. Kedves nézőknek is köszönjük a figyelmet, Sportré legközelebb egy hét múlva ugyanitt, ugyanebben az időben, addig is minden jót, viszontlátásra!